Sziasztok! Megnézzük az Exet. Így Valentin nap tájékán, mi újság vele, mit lehet róla tudni, érdeklődik-e esetleg irántatok. Szóval lássuk, hogy mi újság vele, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mind gondolkodik, szóval bármi. Mit tudhatunk meg erről az Exről, mit tudhatunk meg róla. Elsősorban azt hiszem, hogy elege van a kapcsolatokból. Lehetséges, hogy az ilyen nagyon szoros, elkötelezett kapcsolatokból van elege, és leginkább azokból, amelyikben ilyen nagyon ígéretek és nagyon-nagyon nagy elköteleződéseket várnak. Ugyanakkor mégis van a szívében valaki, akivel kapcsolatosan szép érzések vannak, és ez egy olyan ellentmondást mutat nekem, hogy valószínűleg neki van egy olyan elképzelése, hogy a kapcsolatok általában így néznek ki, de van egy valaki a szívében, akiről el tudja képzelni, hogy na vele nem. Tehát vele biztosan nem ilyen lenne a kapcsolat. Hát majd megnézzük, hogy te vagy-e az a személy, vagy valaki más, de most megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a kevés pénz. Mit jelent itt a kevés pénz itt ebben a jelen esetben? Elképzelhető, hogy azért is mondja ezt így, vagy érzékel így magában, hogy elege van a kapcsolatokból, mert egyrészt fél magát valójában megnyitni. Ez nagyon sokunkkal előfordul szerintem, hogy ha Isten igazából magunkban nézünk, akkor rájövünk, hogy hát azért mi mégsem tárulkozunk ki annyira senkinek sem, mert hogy alapvető félelmekként ott van ez bennünk, ilyen születési rendellenességként szinte mindenkiben valamilyen szinten ott van. Másrészt pedig fél attól is, hogy ő változtasson a saját szokásain, ragaszkodik bizonyos dolgokhoz, és ő abból nem szeretne engedni. Hát mondjuk ez sem egy extrém dolog, nagyon sok mindenkire jellemző ez, tehát ő rá is, csak most, hogy ez most azért fontos, mert neki az, hogy elege van a kapcsolatokból, elege van a párkapcsolatból, egy elkötelezett kapcsolatból, esetleg azt is mondja, hogy én aztán nem házasodom meg többet, annak ez lehet a hátterében, hogy ő úgy gondolja, hogy ő már nem akar többet változtatni. Ezt is hallom sokszor, hogy én már annyit változtattam, én már nem akarok változtatni. Na most azt azért tudnunk kell, hogy amíg ebben a világban járunk emberként, addig utolsó leheletünkig muszáj változtatnunk, mert azért születünk. És nem lehet csak úgy, hogy megszületünk, és akkor bebetonozódtunk abban a formában, hanem pontosan az a karmának nevezett dolog, hogy ezeket meg kell haladni, le kell győzni, és változtatni kell. Egy dolog állandó, a változás, van ez a mondás, ez tényleg így van, de ezért, mert ez a karma lényege, hogy meg kell változtatnunk, meg kell szüntetnünk, így vagy úgy, ha ami el van rendelve számunkra, az meg fog történni, és arra, hogy hogyan reagálunk, az határozza meg, hogy legyőzzük-e a karmánkat, vagy letudjuk, meghaladjuk, vagy pedig újabbat hozunk létre. És a legegyszerűbben úgy tudunk újabbat létrehozni, hogyha nem változtatunk meg a viselkedésünkön, a gondolkodásmódunkon, de ha változtatunk, akkor nagyobb eséllyel tudjuk meg dolgozni a saját karmánkat,
és ő például most egy ilyen befeszült állapotba kerül, ahol én aztán nem csinálok semmit, én nem. Ugyanakkor meg itt van neki ez a rátörő érzelem, amit itt mutatnak a lapok, újra és újra rátör, megnézzük, hogy mit lehet tudni a váratlan örömről. Miért nem csodálkozom, hogy az jött ki, hogy elbizonytalanítja az ő nagyon stabil elhatározását, mert ez a rátörő érzelem azért hatással van erre az én nem változom, én ilyen maradok, engem így fogadjon el mindenki dolog. Aki ezt így a leghangosabban mondja, annak sokkal nehezebb lesz, amikor elérkeznek azok az energiák, amelyek őt erre késztetik, illetve sokkal tovább tart például a közeledés ehhez a szeretett személyhez, hogyha ilyen megközelítéssel áll neki. Márpedig úgy tűnik, hogy most erről van szó. Na de megnézzük, hogy te vagy-e ez a személy, úgyhogy arra kérdezünk rá, hogy mit gondol ez az ex. A nézővel kapcsolatban milyen gondolatai vannak ennek az ex-nek a nézővel összefüggésben, mit gondol ez az ex a nézőről? Mit gondol? Hát, hogy gondol rá, az biztos. Ugyanis középre kijött a gondolat, tehát, hogy nagyon sokat gondol rá, bár igyekszik ezt így elsúnyogni. Hát nem tudok erre más mondani, tehát, hogy így elhesegetni állandóan ezt a gondolatot a fejéből, leginkább ilyen szenvedélyes dolgok jutnak az eszébe, és azt, hogy ez mennyire hiányzik neki, és valószínűleg neked is, de neki biztosan. És tulajdonképpen azt mutatják itt most a lapok, hogy amikor neki lehetősége van arra, hogy magába forduljon, tehát hogy magába gondolkodjon, elvonuljon, akkor ő neki ez óhatatlanul és mindig az eszébe jut. Na megnézzük itt a tolvajt, hogy miért van itt ez, miért akarja ő ezt így hátrahagyni. Hát ahogy az előbb mondtam, lehetséges, sőt valószínűsíthető az, hogy ő neki a múltjából, a régi berögződéseiből vannak olyan dolgok a fejében, vagy a világnézete például olyan, hogy a lelki beállítottsága, ami tulajdonképpen, amit te elbizonytalanítasz, vagy az, amit te mondasz, vagy ez a mérhetetlen szenvedély, amit irántad érzett, vagy érez még mindig, az bizonytalanná teszi őt, és emiatt próbálja ő elnyomni a gondolatait, és még a szomorúságra kérnék szépen. Mert félelemben tartja őt a múlt. Mi az itt? Mi az a félelem? Mi az a múltbéli félelem? Úgy látom, hogy voltak neki olyan tapasztalatai a múltban, ami olyan jól indult eleinte, aztán nagyon is rosszra fordult, és fél, hogy ez megismétlődik. Lehetséges, hogy volt egy jól induló kapcsolata, aztán amikor felvállalta, vagy vállalta, akkor kiderült, hogy az egy rémálommá vált, vagy hogy nem tud tőle szabadulni, vagy hogy ennek hatására esetleg ő vagy olyan függőségbe keveredett, ami aztán teljesen lebetegítette. Minden esetre a múltban a jónak ígérkező dolgok szinte mindig, vagy legalábbis az ő emlékezetében mindig rosszra változtak,
és ez például egy belső gyermeki emlék is lehet, amit így őrzünk meg, mert hogy egy-két alkalommal ez előfordul gyerekkorunkban, és akkor ez már ilyen állandósításként ott marad, úgy rögzül az agyunkban, és ezzel tulajdonképpen a felnőtt életünkben negatív irányba befolyásoljuk a dolgokat, mert amint egy kis jó történik velünk, akkor mindig megjelenik az a kis ördög a fejünkben, hogy na és akkor mi lesz ennek a következménye, hol fog ez elrondani, hol fog ebből rossz történni. Pedig hát nem biztos, hogy rossz történik, illetve nem biztos, hogy rosszul kell megélnünk, ha nem ez a bejáratott gondolatmenetünk. Na de neki is ilyen, és megnézzük, hogy egyébként milyen érzései vannak ennek az ex-nek a néző iránt, vagyis irántad. Az a kérdés, hogy milyen érzése van, mit érez ez az ex a néző iránt, mit érez? Mit érez? Mit érez? Mit érez ez az ex? Hatalmas akadályokat érez az érzéseinek, a veled kapcsolatos érzéseinek a megélésében. Leginkább a félelem az, ami őt megakadályozza abban, hogy merjen valódi érzelmeket mutatni, illetve megélni saját magában. Mint ahogy eddig látszott, már többször is volt rá utalás, hogy neki az eddigi korábbi életében sokszor lehettek olyan megtapasztalásai, hogy amikor ő megpróbált megnyílni, akkor mindig rácsapódott valami az arcára, és visszahőköltette őt, tehát hogy így arra következtetése jutott, hogy ez veszélyes. Veszélyes érezni, veszélyes megmutatni a dolgokat, és ez a félelem, ez ott van benne most is, pedig ugye azt kérdeztük, hogy mit érez irántad, hogy nagyon is komoly és mély érzései vannak, de hogy az ő megnyilvánítsa, kinyilvánítsa feléd, az nagyon komoly akadályba ütközik. Na most az ellenségre kérek, hogy milyen akadályok ezek. Hát leginkább úgy látom ezek a saját belső lelki megélésének az akadályai, és ahogy az előbb már ott azt éreztem, és itt megint csak ezt tudom elmondani, hogy ez valószínűleg ilyen karmikusan hozott feladat neki, hogy ezt a bizalmat, az érzéseim, bízok az érzéseimben, megbízok abban, hogy jó lesz, illetve hogy nem általánosítok a régi megtapasztalásaim alapján, hanem megnézem, hogy ott miért vágott képen az élet, és azt feldolgozva tud rájönni arra, hogy ez abban az esetben igaz volt, de újra és újra adni kell esélyt annak, hogy tényleg van olyan a világon, létezik olyan személy, aki engem tényleg őszintén és tisztán szeret, és én is viszont szerethetem. Na most megnézzük még itt a halált, hogy milyen nagy átalakulásra lenne neki szüksége, vagy ahhoz, hogy itt történjen változás. Lehetséges, hogy itt egyrészt anyagi téren érzi azt, hogy itt neki villantani kell, tehát hogy több anyagiakra lenne szükség, másrészt pedig az is lehetséges, hogy azt tanították neki, vagy egy olyan dolgot ültettek el a fejében, amitől ő nem érzi elég értékesnek magát. Tehát, hogy itt az értéktelenséggel kapcsolatosan van neki
átalakítandó, feldolgozandó, megváltoztatandó feladata, és az értéktelenség az lehet ő magát, vagy ő magát értéktelennek érzi, de lehet olyan értéktelenség is, hogy az anyagi síkon mi az érték számára. És még a félelmet kérem, hogy akkor megnézzük, hogy mi ez a féltékenység itt. Lehetséges, hogy meggondolja magát, mármint, hogy te. Tehát attól való félelem is ott van benne, hogy meggondolod magad, mint ahogy az előbb is már mondtam ezt, hogy előző tapasztalatai azt mutatták, hogy amikor ő megnyilvánította az érzéseit, akkor az volt rá válasz, hogy köszi, nem kérek ebből, és bizony lehet, hogy ez a félelem, ez mint itt is megmutatkozik, ez mélyen ott van benne, még ha nem is direkt módon gondol erre. Na, és akkor megnézzük, hogy mire számíthatsz tőle, így Valentin nap környékén, de egyébként bármikor nézed a videót, akkor érvényes rád, mert mindig mindenkire akkor fog rátalálni, amikor azra szüksége van, hogy hallja, amit benne elmondok. Vagy azért, mert éppen olyan szituációban van, vagy esetleg egy olyan dologról beszélek, például a karmáról, például a változtatásról, amire ő neki éppen akkor megnyílik a tudata is, ezért kell megnéznie. Nagyon gyakran ilyen célból készülnek a videók, nem csak az enyém, másoké is, és így mutatják meg nekünk többnyire, amikor csak úgy hirtelen elénk jön egy-egy videó. Na, szóval a következő 1-2 hétben hogyan alakul az ő élete, az ex élete hogyan alakul, mire lehet számítani tőle, a néző mire számíthat tőle a következő 1-2 hétben. Elképzelhető, hogy ő elkezd valóban reménykedni abban, hogy ő a bizonytalanságait azt föl tudja cserélni. Elkezd abban reménykedni, hogy mégsem olyan egy párkapcsolat, ahogyan ő eddig megélte, és ez lehet a te hatásodra is, vagy lehet, hogy az élet olyan tanításokat hoz elé, ami elbizonytalanítja a korábbi nézőpontjában is, és akkor ő képes lesz változtatni rajta. Nézzük itt a házasságot. A házasságot nézzük. Meg lehet, hogy ő azt tapasztalta meg, hogy ő egy párkapcsolatban mindig egyedül maradt, mármint így érzelmileg, illetve olyan látszatot kellett ő neki, tettetést kellett csinálnia, és talán pont erre lát majd valami megoldást, vagy talán valami új megoldást, például ami erre a bizakodásra ad neki okot. De nézzük még az utazást, hogy mi lesz itt még. Milyen irányba haladnak itt a dolgok. Hatalmas csatákat mutat itt az energia, méghozzá belső csatákat, és lehetséges, hogy egy korábbi mintával összefüggésben, ami őt eddig a fogságában tartotta, fogjul ejtette magában, és ez is lehet, hogy majd őt abból a régi energiájából, ami most még éppen jellemző rá, abból kibillenti. Még a bíróra kérnék szépen, hogy az mit jelent itt a bíró.
azt tapasztalom, hogy nagyon nem divatos manapság a hitről beszélni, nagyon nem divatos azt mondani, hogy az a mindennek az alfája és omegája, és mindegy, hogy minek nevezem, hogy Istennek nevezem, vagy univerzumnak nevezem, vagy a magamba vetett hitnek nevezem, ez a szó a magyar jelentésében, ez nagyon tág értelmet jelent, és mindenképpen azt feltételezi, hogy olyan dolgokban is bizonyossággal vagyok, aminek nincsen fizikai megtapasztalása. És a hitem, a magamba vetett hitem, és ugyanazt jelenti, hogy bár nem tudom, még sose csináltam egy dolgot, de tudom, hogy meg tudom csinálni. Elhatározom, hogy én sikeres vállalkozó leszek, és ha van elég hitem, akkor még sosem voltam sikeres vállalkozó, de mégis sikeres vállalkozó tudok lenni. Ugyanilyen módon lehet és kell a teremtőbe vetett hitünket is elképzelni, és én nekem azért van, mert látom, hogy milyen tökéletes a világ, már pedig ezt nem az ember alkotta meg. Semmi közünk nincsen, hiszen még a környezetünket sem tudjuk, hogy miből épül és hogyan épül fel. Nem egy ekkora mindenséget, mint az univerzum, ahol csillagmilliárdok működnek tökéletes összhangban, jönnek-mennek a különböző égi tárgyak, a meteoroktól kezdve az üstökösökig minden időre pontosan keringenek egymás körül, van a vonzása, és minden, amit még a fizika, az emberi fizika még nem fedezett fel, szóval, hogy ennek a létezésében való hit, ez tulajdonképpen az, hogy aki ezt megalkotta, ő a tökéletesség maga, ez mondhatnánk úgy, hogy ez az Isten hit, hogy van egy valami erő, ami van, de ez nem szokás. És itt ez nyilvánul meg, hogy ebben ez a bizonytalansága, ami erre vonatkozik, ez olyan, mintha ebben is változás lenne. Tehát amit mondtam, hogy itt a múltbeli tapasztalatai, és az, hogy ő megmerje nyitni a szívét, ugye ott az előbb volt az, hogy kijött egy ellenség és a szerelem, és utána az a sok halál, a bíró és a félelem is ott volt, tehát hogy az csak akkor tud megváltozni, hogyha elkezd hinni, hogy de létezik számomra egy jobb élet. És ez a hit a lényeg, hogy mindannyian elkezdjük hinni, hogy létezik számomra jobb élet. És akkor ehhez kérjük azt a segítséget, hogy kérem a segítséget, és ez az energiaváltozás, amit ez a gondolatmenet okoz bennünk, na ez fogja majd hozni az égi segítők segítségét is, ami aztán később megnyilvánul, és ez attól függ, hogy mennyire stabil és erős ez a hitünk. Én abban az áldásban részesültem, hogy én nekem egész életemben nagyon erős volt a hitem. Ma már látom, hogy másokhoz képest kifejezetten tényleg erős volt, és mindig tudtam mások érdekében sok csodát tenni. Leginkább mások érdekében, magamében nem, de másoknak igen. Szóval, hogy így őnek is ezt kell megtapasztalni, és én azt kívánom, hogy ti is tapasztaljátok meg, mert csodás dolog, amikor ilyenek történnek velünk, így a visszahatások is, meg amikor képesek vagyunk olyan dolgokat megvalósítani, aminek emberi logika szerint semmi esélye nincsen, ehhez kell a hit, és mindegy, mondom, hogy miben hisztek. Nem kell feltétlenül egyházhoz kötni. Én nem gondolom, hogy a kettő szorosan összefügg, a lényeg, hogy legyen. És köszönöm, hogy itt vagytok, és nézitek a videókat, és ezzel talán tudok nektek segíteni, hogy megértsétek, hogy hogyan tudtok magatokon segíteni, mert csak ilyen apró dolgok vannak, és még akkor is, ha nem hisszük el első hallásra, tehetünk egy próbát, és aztán így változtatjuk meg a saját életünket, a családunkét, aztán a rokonságunkét, és így tágul az egész tovább.
Én ebben hiszek, ebben bízom, hogy így működünk, ezért csinálom a videókat, és köszönöm, hogy itt vagytok. A lájkokat is köszönöm, ha feliratkoztok, mert még nem vagytok feliratkozva, azt is köszönöm, és ha megírjátok kommentbe, hogy nektek erről mi a véleményetek, az is nagyon jó, és hálás vagyok érte, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!